szeretettel köszöntünk mindenkit az 1936-as forduló és szabadságban. 63. évfordulója alkalmából tartott megrendezésünk felségünk. Ünnepségünk kezdetén kérem közösen mindenkit a diszonanciák kobzódásával lehet érzékeltetni. A társadalmi keszombetegségnek csak nyomai, töredékei maradtak fel. Ahány irányból közelítünk a történésekhez, annyiféle végeredmény kaphat. Most a nyugati, méghozzá az amerikai lapok segítségével idézzük fel a napokat. A távolság, a visszafogottság és az új világ belpolitikai szempontjainak teljes hiánya néha világosabbá, egyszerűbbé teszi a vasfüggöny mögött zajló eseményeket. Talán úgy, ahogy manapság mi is látjuk a körülöttünk zajló világpolitikai katasztrófákat. Fogadják szeretettel az összeállítást. Gondoltam, hogy életemben mi eszembe jut, mégis olykor tisztán látom a szomszéd nagyfiú. Szombat este jött, hívás után,
New York Times. A budapesti tüntetések alatt kapok a tiszteket is megnézni. Az itt, amely kirobbantotta a múlt egy budapesti felkelés, akkor kaptam ki, amikor a megbiztonsági erők a tüntető tömeg szeme láttára lelőtték a magyar hadsereg egy egyenesét és hadműját. A szemtanúk beszámolói alapján a következő történt. A 2000-es magyar részvételt tartott tömegdemonstráció, amely a Bentszoborhoz egy magyar nemzeti közszolgálatot mondott, aztán rendőrt mondjázva, hogy kerületünk a magyar borgatók párja első titkára kedden visszatér bárzáktól. A tüntetés végés keretek között zajlott, annak ellenére, hogy a tömeget hiányzott felingerelszett, hogy kerül, hazatértek a mondott beszédében meghihetősen szívélyesen nyilatkozott a Szovjetuniónról. A tömeg hangulat még feszültetté vált, amikor a magyar hadsereg két tankja megöltött. Az élén haladó szangban az ezredes azonban kikiáltott. Fegyvertelenek vagyunk. Azért jöttünk, hogy csatlakozzunk hozzátok, nem az ügyetlenül a tüntetésre. A páncélosok a menetélére álltak, és a tömeg követte őket. Néhány perccel később azonban, amikor a tankok megálltak egy épület előtt, amelyet a legbiztonsági erőt őriztek, a jó hangulat kövesedett át. A beszámolók alapján csak feltételezhetjük, hogy a Kossuth Rádió épületre lehetett, de ebben nincsenek biztos értesülésénk. Az ezredes kimászott a harcok csatornáin keresztül, és egy magyar katonai kísérletében feltételezett biztonsági erőt a tétlasztott. Érthetően le akartam beszélni őket arról, hogy a tüntető közé jöjjenek. Válaszképpen mindig tisztelt hagyból ülték. Az addig békésen tüntetők oda pillanatokat feldöztük tömeg miatt. A helyszínre érkező és tüzetnyitó szovjet páncélosok sem tudta megnézni. Október 26-a péntek, Washington Post. Mike elítéli a szovjet erőt magyarországi jelenlétét. Eisenhower elnök tegnap elítélte az orosz-katonai erőt Magyarországi bevetését, mondván végre rendeződött, hogy az 1945-es végeztetődéken foglaltakkal ellentétben milyen okos állomáshoztak a szovjet csapatokat. Az elnök szerint a szovjet katonákkal szemben szálló magyar kiáltás és nyitások emberi követelései az Egyesült Nemzetek Alapítványa minden nemzet számára alapértékeket is segített. Az amerikai szíve együttogja az összegyűjtőket jelentett. Október 27-e szombat, New York Times, Magyarország forradalma. Csak azok érdemlik meg a szabadságot, akik képek harcolni és nem van érte. A magyar nép kivívta a világszak a polgárainak csodálatát. Kiállt az a kemény munkás. Tegnap nyilvánvalóan vált, hogy Budapesten nem valami egyszerű felelés. Amelyet az orosz tankokkal és fegyverekkel könnyedén fel lehet számolni. Tegnapra nyilvánvalóvá vált, hogy a Budapesti mártírok példáját követve az egész magyar nép látott fel idegen elnyomóival, és azok hazai szövetségesével szemben. A városok munkásaival és egyetemistáival együtt a magyar honvédség megvédelmezte nemzetünk és a szabadságharc mellé állt. A drámai fordulatok legjobban, ami Bab-kormány ellenőrzése alatt álló Budapesti Rádió honvédelmének változására lehetett elérni. Tegnap amnesztiát, gyökeres változásokat, a szovjet csapatok évvégére való támogatását, bármit megígért, ha a forradalmára tervezik a fegyver. A küzdelem mostani válságos szakaszában nem tudhatjuk, hogy mi lesz a harcok kimenetele. Ha a világ kötvéreinek csak némán figyeli az eseményeket, a Kreml elegendő katonák küldtek Magyarországra ahhoz, hogy birtokoltsa a lázadást. A szabad világ sürgős feladata, hogy ezt megakadályozza. Az orosz csapatok a magyarok polgárháborújába avatkoztak be, és a hazafias erők csak miatt, az általuk eltövetett egy gyilkosságok miatt nem győzhetett. Ebben a pillanatban ez a legsürgősebb feladat. Más szabadság szereti népekkel fölött reformányoknak a nemzetközi jog minden tetején felette kell végeztetnie ennek a mészállásnak, és el kell élnie, hogy a Kreml haderejét kivonták Magyarországról. Október 27-e szombat, Washington Post. Adjatok nekik szabad kezet! Ha a fegyverek az oroszok oldalán vannak, a történelem a magyarok oldalán áll. Az, hogy én ilyen dermesztően esélytelenül is fellázadtak, ismételten bebizonyította a függetlenség és szabadság eszményének életképességét. Ezek az eszmény hatalmasabbak a hadseregek fegyvereinek. Kívül esnek a katonák és fegyverek szakos során, és hosszú távon a Szovjetunió egész hatalmát felöltik majd. Munkásra van ígérve az az orosz törekvés, hogy fegyverek készítség szolgasolta ezeket a tömegeket,
hogy a fegyverek erejével tartsák be a műsorban egy szabad emberek mérjét. Ez az eset is mutatja. A kolonializmus, legyen már kapitalista vagy kommunista, vörös vagy fekete, régi vagy új, egyaránt ostoba, embertelen, egyaránt képtelen az emberiség vágyainak felismerésére és megértésére. Október 28-a vasárnap. Los Angeles Times. Veszélyesre állnak a vörösök az újabb összecsapásokkal. Bármilyen következtetéseket vonnánk is, a Lengyelország és Magyarország politikai életét alapjaiban megrázó tragikus eseményekből egy dolog mindennél fontosabb. A Szovjetunió ideológiai, erkölcsi és politikai befolyásának összeomlása a vasfüggönytől keletre. Ez bizonyítja az is, milyen véres és kegyetlen események kellene ahhoz, hogy a lengyel és magyar kommunizmus először sztálinistából titulista legyen, majd titulistából a nyíltabb és nyilvánvaló nacionalizmusba torkolhasson. A Szovjetunió nem is annyira diplomáciai és jogi, inkább erkölcsi feleség előtt áll a Kelet és Közép-Európában. Mindez nagyon is nehéz helyzetre hozza Moszkvát a szabad és semleges életemében. Október 29-e hétfőn, New York Times. Nem hiába haltak meg. Nyugaton az elmúlt évtizedben sokaknak az volt a meggyőződése, Kelet-Európában nincs semmény arra, hogy egy forradalom győzedelmes helyként minden harc feleslegesen találkozottan járnak. Sokan gondolták így, hogy a szovjet katonai erő által elrendezett Kelet-Európában, ahol a kommunista diktatúrák látszólag egyforma keretei között éltek az emberek, a közeljövőben nincs semmi remény a szabadság kihívására. Még olyan hangok is hallatszottak, meg kell változtatni a térséggel kapcsolatos politikánkat, szembe kell nézni a tényekkel, és előre meg nem határolható ideig el kell fogadni a Moszkva által irányított kommunista keletet a valóságát. A bátor magyar kiállók, munkások és parasztok a múlt héten csúfosan rászáporodtak élelmeire és kisítőségükre. Tegnap a világosság vált. Nem volt hiába való az elmúlt napok hősiessége és bátorsága. Az a bátorság, amely méltó azokhoz, akik meg ősei egykoron Kossuth-Lajos sorsán harcoltak. Hogy sok és véres bűnök az kezünkhöz, az egészen.
kérem, hozzuk is oldalat. Van azonban a gondoknak egy másik oldala is, amely óvatossága és gyakorlásra. Nagy nézterelmű vasárnapi ígérete, miszerint a szovjet csapatokat kivonják Budapestből eredetileg feltételek nélkül hangzott le. Tegnap azonban már feltételek eszközötték. A feltelők legfelől le kell tenni a fegyvert. Igen, de a hazafiak kezében a fegyver az egyetlen garancia arra, hogy a kormány be is kapta az ígéretét. Ha egyszer leteszik, megint kezdődhet a terror. A forradalom lezárása anélkül, hogy a magyar nép minimális követelését teljesülne, egyet jelenteni a magyar nép bátorságának és hősiességének elátadásával. A magyar nép a nemzeti függetlenség és szabadság nemében fogott fegyel idején elnyújtni. S fegyverét csak akkor tehet le, amikor garantálva lehet a nemzeti függetlenségét és szabadságát. Október 31-e szerda, New York Times. Magyarország válaszunk elő. Magyarországon tegnap volt a legválságosabb a helyzet azóta, hogy 8 napja kitörtek azok és voltak. A napnál is világosabbá vált ugyanis, hogy alapvetően a magyarok és a megszálló szovjet csapatok között volt a küzdelem. Tegnapra az is kiderült, milyen rendezésre számítható, ha a magyarok ismét a maguk nagy lesznek. Nagy híve miniszterelnök engedményei politikailag azt jelenti, hogy megadta magát a népakaratnak. Ő és kormányi miniszterei már szabad választásokat ígérnek, és az egypárti rendszer lépik. Bejelentették, hogy véget vetnek a sokat kárhoztató zöldfizetésítéseknek. Egy kommunista vezetés alatt álló országban soha nem tettették ilyen nagy polgárai engedményeket. Ideig persze csak azért jutottak, mert nagy híve miniszterelnök végre megértette, ha bármilyen más politikát követ, elveszett a támogatottságát. A jelen helyzet ezért egyszerre súlyosan válságos és nagy lehetőséget elkecsíthető. A bátor magyarok hihetetlenül gyorsan sok mindent fejlesztett. A politikai győzelem már egyértelműen ünnepíteti meg, csak egy elsődő orosz katonai beavatkozás oroszhatja el tőlük. Ezzel a veszélyekkel szembenéztünk. A politikai győzelmet fegyveren a részben tudták ki. Csak úgy tarthatják meg, ha a fegyver, lövésre készen, a kezükre marad. Az ígéretet, hogy úgy is elhetődhetni a valóságot. November 1-e csütörtök, New York Times. Győzelem Magyarországon. Minden jel arra mutat, hogy Magyarországon hamarosan győz a szabadság. A kommunista önkényuralmat egyelőre ismeretlen számú Márkész élete és vére árán megmutatték, legalábbis átmenetleg. Tegnap a magyarok korsók év után először lehettek urai saját fővárosoknak. A vörös csillagok nevették a végületet. Ahhoz azonban, hogy a kivívó győzelem igazi jelentőségét megértsük, nézzük meg közelebbről a kedden kiadott váratlan szovjet kormány nyilatkozatot. Történetében először ismerte a szovjet kormány, hogy a szocialista országok közötti kapcsolatok egyenjogúságát megsértették, és hibákat követtek el. Felvetette a lehetőséget, hogy Kelet-Európából kivonják a szovjet gazdasági és katonai tanácsadókat, a csatlós országokban ő képviselték a tényleges hatalmat. Némi óvatosság azonban nem áll, mint mindig a szovjet nyilatkozatot értékelik. Ez a nyilatkozat ugyanis tagadja, hogy a szovjet csapatok által megszállt nemzeteknek bármi jogi lenne arra, hogy saját kérésükre kezdeményezzék a szovjet haderő kivonását. Erre csak a Varsói szerződés aláíró döntés nyomán került egy sor. Hátálunk a korin közben, tankok, fegyverek, súgva mondta a szomszéd fiú, más ne hajnánk. Rájuk támogt az egész világ, pedig a vált. Ők voltak,
felkelőt, vezetőket keresve. Azok után, hogy ez korszak kivonultak Budapestről, már senki sem tudja ki az új Magyarországon. Abban azonban már mindenki biztos, hogy a kommunisták már nem működik. Semmi sem támasztja alá azt a feltetést, hogy Budapesten a forradalmi tömegtámi átalakalmat. A rendben a magyar hadsereg és a rendőrség biztosítja a munkások és az egyetemiság segítségével. A forradalom sajátossága, hogy a vezetők a szervezetek nélkül gondolkozott ki. Az értelmiség, az író, újságírók és egyetemisták soraiból nőtt ki. Senki nem rendelkezett az új politikai tapasztalatokkal. Most, hogy a forradalom korábban határozó módon terjedt, és még meglepő módon sikertek ért el, vezetőkre és szervezeti keretekre legyen szükség, és igen kétséges, hogy valami is vezetőkre. November 2-a péntek. New York Times. Kelet-európai válság. Most már nem kérdések. A Szovjetuniónak akkor válsághatták volna nézni. Magyarországon megtörték a kommunizmus hatalmát. A kommunista nagyhíve miniszterelnöknek a bejelentette, hogy országot kilép a hasonló szerződésből, semleges státuszt kívánt magának, és tiltakozott az ellen, hogy a szovjetunok ismételten áttérjék az országhatárt. E feszült helyzetben bajos hír, hogy Budapesten szovjet tankok acélporton jelentek körül, és egyre több szovjet százalékos létjárnak ott rá. A kérdés úgy merül fel. Most, amikor a világ figyelme a közelzeti eseményekre összpontosul, megkísérjük a szovjetek, hogy visszaállítsák befolyásokat Magyarországon, akár tovább fejtek találva állás. November 2-a péntek. New York Times. Moszkva nagy dilemmát. A szovjet kormány mindig történelmet versenyes a politikai dilemmája előtt állít. Választani kell. Érintetlenül hagyja a Sztálin által a mostani szovjet vezetőkre örökített irodalmat, vagy kihasználja a brit francia szerint erőkárval egyikon ellenőrizett katonai támadásra nyújtott fogalmat a lehetőségből. Ha a Szovjetunió előszakhoz folyamodik annak érdekében, hogy leperje azt a felkelést, ami mostanra már kicsitelenül Magyarország szovjetellenes lázadás tönkreteszi a közel-keleti helyzet Románián vezett erkölcsi és politikai lehetőségét. A Szovjetunió az egyik 19, a másik egy hiány tűzszeretét a kerültet, mivel elintetlen az a britek, a franciák, a szovjetek együtt jobban mondanak. November 3-a szóban, Washington Post. Magyarország szabad. Pillanatnyilag a Budapesten még így a szabadság és a fogyatkozség lánya. És most a szabad világba elkéri, hogy mentsi meg ezt a lábozát mozgatástól. Egyre Móvernál egyetlen hétette országoknak mindenkire forradalom után Magyarország milyen társadalmat elfekvét. És nem szándékot, hogy katonai szövetség a lépje a mozgatban. Az Egyesült Államok számára egyébként az a kérdés, hogy Magyarország függetlenül csak magát mozgatban. Ezt az álláspontot kell határozottan képviselni az első közülésben. November 3-a szóban. New York Times. Bomb aggódik. A nyugat-nyelven kormány felették alkasztja, hogy a jelek szerint az Egyesült Államok kétkovászik harmadosan támogatni Magyarország küzdelmét, amikor az a szovjetikát próbálta megjelezni magára. Az korrát az emberi kancellár és legfontosabb minisztere is sem szorgalmazták, hogy az Egyesült Államok katonaira tépjen fel Magyarországon, mert kapoltatlanak egy ilyen lépés világháborúhoz vezetett. Azt reméljük azonban, hogy az Egyesült Államok a lehető legfontosabb politikai támogatást adja a magyar felelőknek, hogy azok visszavehessék a szovjeteket, akik az itteni vélemények szerint ismét el akarják foglalni az országot. A kormány hatodalmát nyugatjának hatóság újra kérdőségés adja. Végül november 5-e New York Times. Bátorjuk! Nem maradtak ki. Moszkva már betételekül áll. Tegnap a szovjet elsősorban a legtöbb munkát érte, nem változtál, és a békés egymásra
háttérzajt prezentáltak. Ezzel jobban visszaadták ezzel valamit. Köszönjük. Mindenki megemlékezésünk folytatásaként engedjék meg, hogy megtudjuk önöket a néhány percből, itt a konferencia teremben kezdődő tudományos rendezvényre. Évforduló